Reggel végre napsütés időre ébredtünk, úgyhogy ezen felmozdulva sikerült is időbe elindulni. Mai célunk a Triglav volt. Aztán útközben megálltunk egy kicsit a Bokavízesésnél. Amikor megláttuk, akkor már eszünkbe jutott, hogy itt voltunk jó pár évvel ezelőtt. De mindenképpen érdemes beiktatni, hiszen a Triglav vezető útról is meg lehet nézni. Meg van egy kis ideje, egy ilyen negyedórás, 20 perces kis túrával föl lehet menni. És hát bár a Triglavot is láttuk már jó pár évvel ezelőtt, azért idén se okozott csalódást. Megérkeztünk a felvonóhoz. Milyen felvonó? Boveki felvonóhoz. Mennyibe került a jegy? Oda-visz fel. Igen, hogyha láttok egy ilyen szürke felvételt mondjuk úgy 2 órán keresztül, akkor azért van, mert felvétel volt minden. De amúgy ott megy fel a kutya. És ja igen, 20 euró volt egy per kop. Nagyon szép parkoló, minden. És azt hiszem erről ennyit tudok elmondani. 2200 méterre visz fel. Csak. Onnan gondolom gyalog lehet tovább menni, de az minket már nem érint, ugye? Ja. Ezt ne csináljátok, basszakor! Mi történt, kedves Gábor? Nem tudom! Összeszarom magam! Megállították a kocsikat, és kurvára belimbálózott minden. Hát ez fölle rugózott, mint egy ilyen kibaszott bungee jumping. Megyünk tovább. Ezt a távollást. Ezek megröhögnek a fejembe kabinba, bazd. Hát ez nem tudom mekkorát zuhantunk, de ez geci volt, tehát így megindult az időm fölfele, vagy gyomrom vagyunk. Igen, pont középen is. Nem lehet gyalog lejönni? Meglimbált. Lent találkozunk, én lefutok inkább. Fölértünk a hegytetőre, 2200 méterre. Tiszta tejfehér köd volt minden, de nagyon gyorsan változik itt is. Az előbb már látszottak a hegyek. És meg tök érdekes, mert ez a hütterész, ez így tiszta. De körülöttünk minden körben, meg felhőben van, úgyhogy... Érdekes élmény. Nagyon biztató a szituáció. 2 szerszámot láttunk eddig, egy villáskulcsot. Laki bácsinának meg lógott a szájával a cigi, és egy másik hasonló jellegű forma, egy hosszú szúrós fémrudat vitt oda. Ezzel próbálják meg újra működőképessé varázsolni ezt a kabint, ami röpke 2 kilométerről szállít le minket. Gábor, nyugodt vagy-e, és mennyugodt olyan, amit látsz? Szeretnél az első között menni, akik beszállnak a kabin? Igen? Én azért megvárom, még valaki leér.
bazd meg! Kabinnal lefele jövet kinéztünk egy ilyen kiszáradt, kiszélesedő folyómedret. A térképen nem volt levezető út, úgyhogy bolyongtunk egy ideig, amit találtunk, főleg ilyen engedélyköteles utak voltak, amik oda vezettek. De aztán megérte, helyiek is előszeretettel jártak ide kikapcsolódni, úgyhogy követtük a példájukat, és a nap utolsó pár óráját mi is itt töltöttük el. Másnap reggel nem volt más hátra, mint felpakolni a motorokat, és búcsút venni a magas hegyektől. De azért nem voltunk szomorkodni, hiszen várt még ránk a tengerpart, és egy nagyon ígéretes odavezető út. Kettő óra 7 perc van télig. Még mindig? Még mindig. Nem, hát 2,5 órával indultunk szerintem. Igen, tehát akkor 23 percet vettünk, meg egy másfél óra alatt. De nem sietünk. Jó, hát igazából egész napunk van, hogy odaérünk. Igen. Tényleg jól sikerült elkerülni az esőt. Pont mellette jöttünk el. És hát reméljük, hogy ott a túlpartról az a böszmenagy, az nem látogat meg minket hamarosan. Hogy érzed magad, Gábor? Kicsit fáradtam. Megtaláltuk ezt a kempinget. Hát a kép alapján ez egy ilyen kis kempingnek tűnt. Igen, a recepció az egy 5 perc motorral nagy dugóba, emberek között. Másnap azért így a végére sikerült egy elég jó tengerparti napot összehoznunk. Időjárás is jóra fordult, tudtunk fürödni egyet, motorozni a tengerparton. Téged sehol nem fognak beengedni. Igen. Maszkos nagymergás gengszterek rólják az utakat itt Piránba. A maffia jelen van, ezt most egyértelműen kijelenthetjük. És látszik az emberek arcán, látszik a félelem. Tehát rettegnek itt. Hogy látszol, amikor mindenki maszkot kell viselnie? Igen, de mindenki gyanús ezért. Tehát mindenképpen terrorveszély van. Mi van, hogyha a lapos föld szélen lefolyik a víz? Akkor nem lesz több vízünk. Hát azért építettük körbe hegyekkel. De nem mindenhol van hegy, hát átjöttünk rajta. Itt is elnézünk. Itt is nézd meg, és sehol nincs olyan, hogy le tud folyni a víz. Hanem Onnan föntről láttuk. Onnan föntről láttuk, hogy nincs tovább. ez megvan oldva. Tehát lapos föld az tény, és az is tény, hogy itt Piránban terrorveszély van. Rettegünk mi is, de eljöttünk ide erre a lezárt területre, és hát az életünket kockáztatjuk nyilván azzal, hogy itt vagyunk. Ja, Bár szerintem halad. Halad kell lennünk. Oda néz, és a haltál. Na, ez jó lesz. Egy jó járve kóstold meg, fiam. Megettük a halacskát. Nincs jó. De még egy zárási fagyit eszünk, nem? Persze. Igaz, hogy már ettünk egy-két órával, az a nyitó kell folytásnak. Most csak egy gombóztat, azt hiszem. Jó van, folytsuk le azt a fagylatot. Vagy 30 órán. Jó van, folytsuk le.
utolsó nap erre ébredtünk. Gyönyörű strandidő van, egész hétre már ezt írják, úgyhogy most elmegyünk haza. Igen, egész hétre most. Ragyogó napsütés, 30 fok. És mi fölvesszük majd a motoros ruhát és izzadunk az autópályán. De azért így is jó volt itt lenni. Amit akartunk, véghez vittük. Sokkal jobban sikerült, de az elején számítottam rá. Nekem pont úgy sikerült. Nem teljesen indulás előtt, hanem mikor úgy elkezdett esni, és láttuk a radart, hogy özönvíz van mindenhol, és jön felénk, és egész nap esni fog, és elképzeltem, ahogy csumára ázva motorozunk, fázunk, és utáljuk az egészet már, mert nincs egy száraz aszfalt, és ahhoz képest igazából szerintem valami jól megúsztuk az esőket. Úgyhogy Jó, kikerültük el. mindig olyankor kapott el, tök sokszor volt olyan, megálltunk a boltba, esett egy kicsit tovább mentünk, és pont akkor még visszajöttünk a kempingbe, és akkor ott volt egy ilyen fedett hely, ott volt az özönvíz, az elkap mondjuk az úton, az sokkal szarabb lett volna, hogy fönn a hegyen. És ott egyszer se áztunk meg érted a hegyen meg. Mondjuk egy napot kihagytunk ez miatt az esőt. Ja, hát kihagytunk egy napot, de hogy nem volt az, hogy kellemetlen. Téged nem támadnak a szúnyogok? De igen. Megőrülök mindjárt. De vakarózzuk már össze-vissza. Na, itt vagyunk valahol már Magyarországon, Balaton környékén. Még 2 óra pálya. Még 2 óra pálya. Esőket elkerültük. Megy mindenki haza. Megint nagyon nagy szerencsénk volt a vizes útakkal. Ja. Visszafelé csak vizes utakat láttunk, de tényleg. Ja, tök jó volt, megint ott volt mellettünk a nagy esőfelhő, meg pont elkanyarodott előtte az út. Ja. Valószínűleg 5-10 perccel előttünk szakadhatott az ég, miatt odaértünk. De jó volt. Jó volt. Magyarországon benzinkutat találni, ez egy művészet. Legalábbis Szlovénia. A határóta azt hallgatom, hogy hol a rohadt életben van egy kút. Már át voltam fázva, már elég volt a kilométer is egy etapra. Nagyon vártam, hogy meg tudjunk állni. Ja, mert a következő útnál beszéltük meg, hogy megállunk. Igen, és az egy 50 km arrébb volt is. De hát lehet. Út is, benzin is. Jó drágán, ahogy szokták itt a pálya mellett. Pincsi volt a gumicukor. Gumicukor, járva, én is egy kicsit. Ja. És hát ennyi, sajnos vége van, rövid volt. Van. Igazából úgy erőpült, mintha meg se történt. De megtörtént. De megtörtént.